Velem ráfázom, mert én föl is rakom. Nem YouTube. Facebook. Van Facebookot? Jelöljetek meg, ha gondolod. Jelöljetek meg, ha gondolod. Balogh Melinda. Ott meglátod, majd fölrakom máma. Mindjárt kikapcsolom, azt rakom is föl. Belájkoltatlak, komám. Én nem feltudottak el. Úgy. Csípőmozgás hol marad? Csinálja, de elszökhet. Na, úgy. Láj, gyanús.